Az Ifjúsági Fórum óbecsei szervezete megpróbálja minél színesebb programokon keresztül megszólítani a fiatalokat. A mai napon tavaszi játékmaraton tartunk, amely során foci meccs van, pókerbajnokság, sakkparti és számítógépes játékverseny. És ezeknek a rendezvényeknek az a lényege, hogy a játék izgalmán és örömén túl egy olyan közösségi teret teremtenek, ahol a fiataloknak lehetőségük van együtt lenni, találkozni, ismerkedni egymással. Mai rendezvényünknek fontos eleme, hogy anyaországi vendégeink is vannak. Partnerszervezetünkből, az Ifjúsági Kereszténydemokrata Szövetségből jöttek el fiatalok hozzánk, és ezzel együtt is erősítik a mi magyar közösségünket. Nagy örömömre szolgál az, hogy az utóbbi egy évben az Ifjúsági Fórum tagjai egyre aktívabbak, és olyan sok fiatalt mozgattak meg itt Óbecsin, mint eddig még soha. Ez a mai nap is ennek a bizonyítéka, ugyanis a községbeli fiatalokon kívül vendégek vannak Budapestről, ugyanakkor temerin és újvidéki fiatalok is részt vesznek ezen a játékmaratonon, és emellett nagyon komolyan részt vesznek a kampányunkban is, sajátságos módon, tehát azon a területen is azzal a technikával és filozófiával ezt a fiatalok legjobban tudják, ugyanis mi idősebbek, hát nem titok, de nyilván nem igazán tudunk a fiatalok nyelvén, illetve nem tudjuk őket megközelíteni ugyanazzal a témával, amivel különben a korosztály megközelíti őket is. Én büszke vagyok rájuk, és mindenben támogatjuk őket, elsősorban, mint polgármester, illetve az önkormányzaton keresztül a rendezvényeik támogatását, biztosítjuk anyagi támogatását, ugyanúgy a párton belül pedig mindenféleképp olyan ösztönzést kapnak tőlünk, és szeretném a pártnak az általános filozófiát is itt Óbecsén olyan irányba terelni, hogy egyre több fiatalt kapcsoljunk be, nem csak a munkába természetesen, hanem a különböző döntéshozatalba is. Ennek bizonyítéka az is, hogy mondjuk a községi listánkon több a fiatal, mint eddig volt, és én azt hiszem, hogy ennek az lesz az eredménye, hogy egy jó, erős és ütőképes utánpótlást fogunk magunknak kialakítani.